eljárásra. David, a papíraim bent vannak a kocsiban. Ezt a férfit nem tudták bíróság elé állítani. De most leginkább annak örül, hogy megszabadult a rendőrkutyától. Henry County, Georgia. Egy lopott fekete beretta játszik macska-egér játékot a rendőrséggel. Letérünk a 73-asnál. A 73-asnál vettem. A tettes végigszáguld a bekötőúton egy forgalmas útkereszteződés felé. Nem lassít. Gyorsít, hogy áthajtson rajta. Azonban meglátja a két közelgő járművet, és rátapos a fékre. De továbbhajt. A járőr tudja, mielőbb cselekednie kell, mert ki tudja, milyen veszélyes lehet ez az ember, ha visszamegy a főútra. Azonnal álljon félre! A rendőr megtolja, mire a tettes autója ficánkolni kezd. De hirtelen ismét a gázra tapos, és megelőzi az előtte haladó járművet. Az autópálya felé tart, vissza akar menni a 75-ösre. Gyanúsított ismét a 75-ön. Hatalmas veszélybe sodorja magát és másokat, amikor 3 sávon keresztül vágva a kijárat felé indul. Megint jobbról előz, majdnem neki megy egy oszlopnak, de az utolsó pillanatban visszarántja a kormányt. Újra a jobb oldallal próbálkozik. 140 km-es sebességgel hajt, amikor egy álló jármű miatt lekényszerül az útról, de még ekkor sem lassít. Atlantához közeledünk. A forgalom egyre sűrűsödik. A rendőrök véget akarnak vetni az üldözésnek, mielőtt elérik a várost. De amikor megpróbálják bekeríteni, a tettes átvág 2 sávon, beleütközik egy másik autóba, majd a füstben lesodródik az útról. Ó, ezt megcsinálta, baleset! Minden egységnek 4-1-es kód. A férfit könnyű sérülésekkel szállították kórházba. Hamarosan újabb izgalmakat láthatnak. 22-es a központnak. A legjobbak, a leggyorsabbak ellen, a legizgalmasabb üldözésekben. 200-zal az arizonai sivatagban. Megcsúszott! Los Angeles-i száguldozás. Dodgemezés Georgiában. Még több akció. Valódi szereplőkkel. Eredeti helyszíneken. Hogyan fékezhető meg egy 13 tonnás teherautó, amelyik össze-vissza csúszkál, ráadásul szágul? Ezek az emberek olyan vakmerőek, hogy az üldözéseket haláltáncá változtatják. McDonough, Georgia. 2 kábítószerkereskedő öngyilkos jelölt menekül a rendőrök elől egy fekete Chevroletben, ezen a mellékúton. Felét tart, közeledik! Szorítsuk be, állj elé! Az egyik járőrkocsi próbálja elállni a tettesek útján, amíg a másik odaér. Jól van, szorítsuk be, állítsuk meg! A sofőr úgy tesz, mintha félreállna, de amint egy kis rést talál, azonnal továbbhajt. Még egy rendőrautó a láthatáron, ám ezt egy hirtelen irányváltással kikerüli, de majdnem ennek az állóautónak ütközik. A járőrök ismét próbálnak az útjába állni, de a tettes félrehúzódik és visszafordul. Mire a rendőrök észbe kapnak, már jóval mögöttük tűnnek fel, és meg is szöknének, ha nem jönne szembe még egy járőr. Jól van, most már csak köröznek! Visszajön az útra! Fogd meg, ott van melletted! Ismét elhajtottak, de a rendőrök kezdik megelégelni a dolgot. Az egyik egység azonnal a nyomukba ered, és egészen megközelíti őket. Figyeljék csak, mit csinál a vezető! Elengedi a kormányt, ami 130 km-es sebességnél nagy hiba. Az autó kormányozhatatlanná válik. Lecsúszik az útról, és karambolozik. Központ, a tettesek karamboloztak! Ezen a felvételen jól látszik, mi is történt valójában. Ahogy jobbra-balra sodródik, majd megpördül, és már csak a szanaszét repülő törmeléket látjuk. A hajszának egy pillanat alatt vége lett. A sofőrnek és utasának szerencséje volt, hogy néhány könnyebb sérüléssel megúszta. Meg is halhattak volna. A vezető 1 év börtönt kapott 5 évre felfüggesztve. Ha van egy kis esze, vesz néhány külön órát vezetésből. Dallas, Texas. Ennek a férfinak jó oka van a menekülésre. 1 órán belül már a második bankot rabolta ki. És több mint $200 000 van a kocsijában. 160-nal hajt.
A déli autópályán az északi bekötő felé haladunk. Nem törődve semmivel egyre gyorsít, ám valamiről elfeledkezett. Ez fizető autópálya. A pénztárak felé halad. Úgy gondolom, néhány perc múlva eléri a kapukat. Cikázik az autók között. Le sem lassít, amikor megpróbál átpréselődni a kapun. És megtörténik a baj. A tettes ütközött. A visszapillantóban vettem észre a piros kedileket. Ahogy közeledett, legalább 160 km/órával hajtott. De még nem volt vége. Azt mondtam, kezeket fel! A rendőrök várnak, de a férfi hirtelen pisztolyt ránt, és gúnyolódni kezd velük, hogy lőjék le. A gyanúsított lőtávolon belül van. Aztán a rendőrök elé dobja fegyverét. Az autóhoz rohannak. A kocsiban találtak még egy pisztolyt, és több mint $200,000. Kíváncsiak, ki volt ez az éleseszű bűnöző, napjaink Jesse James-e, aki sokáig orránál fogva vezette a rendőrséget? Egy férfi, aki rendezett körülmények között élt, de olvasott egy könyvet a bankrablásról. 25 éve lesz arra, hogy átgondolja, mit hibázott el, és hogy beismerje, mindez őrültség volt. Minden akció közben eszedbe jut az összes lehetséges befejezés. És sajnos sokszor halálos kimenetelű lehet az üldözés. Craig Peavy százados kapja a megbízást, hogy megállítsa ezt az álmokfutót, mielőtt a főútra ér. Nem akar lassítani. Nézzék, ahogy szó szerint repül. Ez légpárnás. Ezt nevezem. Peavy százados már tudja, hogy a következő kereszteződésnél várják őket. Nagyon gyorsan közeledik hozzád. Még csak le sem lassít. A járőr megpróbálja letolni az útról, de a tettes természetesen nem hagyja magát. Ez a fickó megőrült. Peavy úgy dönt, övé a felelősség. Ő fogja megállítani a szökevényt. Általában elég egyszer neki menni, és a tettes veszi az üzenetet. Megölöd magad, barátom! Ha azonban mégsem, akkor nincs más megoldás. Történjék bármi, ennek véget kell vetni. Peavy százados gyorsan cselekszik, és nem figyelmeztet többször. Sikerült eltérítenem. Az árokban van. Kifelé a kocsiból! Az álmokfutó sofőr sikerült megfékezni. És a következő 6 hónapban nem lesz vele gond. Nagy-Britannia. Ezt az autótolvajt nem zavarja a csúszós jeges út. Mindent elkövet, hogy lerázza az őt üldöző rendőröket, és ez eleinte sikerül is. Túl magabiztos, így gyorsítani kezd ebben a csúszós kanyarban. Rossz döntés. Kicsúszik az út szélére. Pánikba esik és kirúgja az ablakot. De ezzel csak megkönnyíti a rendőrök munkáját. Legalább 4 év, mire ismét a volánhoz ülhet. Ez a gyönyörű Corvette 250 km/h sebességgel suhan át az arizonai sivatagon. Ez a lopott autó legalább 50-nel gyorsabban megy, mint a járőrkocsi. A világ egyik leggyorsabb kocsija. Nincs előtte rendőr, így jó esélye van arra, hogy lehagyja üldözőit. Nehézségei támadhatnak az emberünknek. Néhány nagyobb teherkocsi halad előtte, ezeket kell majd valahogy megelőznie. Az elsőt jobbról előzi, igen veszélyes akkor a sebességnél. És elbizonytalanodik, tudtam előre, belement, neki ment, az autója 1000 darabra tört. Az ütközés következtében a kocsi totálkáros lett. A sofőr pedig a szó legszorosabb értelmében kirepült a vezetőülésből, és tovább csúszott a sivatagi homokon. Megmozdult, felül. Nem hiszem el, hogy él. Hogy maradhatott életben? A hasán fekszik, várja a rendőröket, akik még így sem kockáztatnak. Ő a világ legszerencsésebb embere. 250 km/h sebességgel, biztonsági öv nélkül belerohan egy kamionba, és élve megússza. A Corvette totálkáros lett. Ez már nem mozdul többet. Az egyetlen éppen maradt része az ablaktörlő. Már máskor is üldöztek a zsaruk, de sosem gondoltam balesetre. Más dolgok izgattak. Azt hittem, ha visszaérek a városba, vagy ha legalábbis megpróbálom, akkor lerázhatom a rendőrséget.
Nem gondoltam a következményekre. Palm Bay, Florida. A rendőrségnek feltűnik egy furgon, amelyet köröznek. 2 különböző kamerával is rögzítették, ahogy a sofőr engedelmesen leáll egy benzinkútnál, és már éppen kiszállna, de hirtelen meggondolja magát. Lopott kocsi! És kezdődik a hajsza a tikkasztó éjszakában. 6-10-33 üldözésbe! Itt a központ, álljanak rá! Hirtelen irányt változtat. Majdnem eltűnt. Még mindig kelet-nektar. Szerintem egy helyet keres, ahol lerakhatja a kocsit és elfuthat. Kapaszkodj! Jó nagy bucka volt. A sofőr észrevesz egy útlezárást. Egyenesen felé tart. De az utolsó pillanatban kitér előle, és emiatt kipördül az útról. Jól van, már nem megy sehová, az árokban van. Szálljon ki feltartott kézzel! A férfi nem akar szembeszállni a kutyával, inkább megadja magát. A most következő felvételeken még több akciót láthatnak. A rendőrség megrohamozta a buszt, lőnek is. Ittas vezető az iskola környékén. Egy $100,000 Carrera álmokfutása. És a jó fiú rossz napja. A kockázat nagy. Fegyvere van! A veszély valódi. A hajsza folytatódik. Az utak bűnözői, a legveszélyesebbek, Ezt az embert semmi sem érdekli. akiknek nincs veszíteni valójuk. Rálőttek! És ugyanazt az utat használják, mint mi. Amikor üldözünk valakit, a legjobb formánkat akarjuk nyújtani, mindent, amit eddig tanultunk. De a legtöbbször rájövünk, hogy mindez kevés. Warren, Michigan. Fegyveres rablót üldöz a rendőrség ebben a fehér furgonban. Központ, nyugat felé haladunk. Minden kanyarnál újabb előnyre tesz szert. Túlságosan jól vezet ahhoz képest, hogy bankrabló. Elkapjuk a Zsákutcában. Nem csak, hogy fegyvere van és megállíthatatlan, de a járőr azt sem sejti, hogy ő is rendőr. Egy szabadnapos kolléga egy közeli városból, akit nem tudnak elkapni. Szinte meg sem érzi az ütést, amit kapott. Már is továbbhajt ezeken a külvárosi utcákon, rendkívüli vezetéstechnikát felmutatva. Kelet felé a Marsál. Mégis majdnem karambolozik ennél az útkereszteződésnél. Ismét az I-75-ön vagyunk. A rendőrök megpróbálják bekeríteni, de neki megy az egyik járőrkocsinak, ami az ütközés hatására letér az útról. A járőr azonnal továbbhajt ugyan, de a férfinek ismét előnye van. Szándékosan belém jött és letérített az útról. Kezd gyanús lenni. Vajon honnan tud ez a férfi minden mozzanatot szinte előre? Mi lehet a titka? A külső sávban halad. Azt hiszem, le akar térni. Kivárja a megfelelő pillanatot, majd visszamegy a főútra. Ám a rendőrkocsinak ekkor már muszáj letérnie. Központ, még mindig a főúton vagyunk. Nem sokkal később majdnem ütközik ezzel a kamionnal, amikor hirtelen bevág elé. Központ, a kivezető úton van. Erősítést kérek. Most már a rendőrség minél előbb véget akar vetni ennek az ügynek. Padlóig nyomják a gázpedált. Az erősítés is megjött. Egy járőr saját életét kockáztatva megtolja oldalról elég hatásosan. A tettes lekényszerül az útról, neki megy egy táblának, és ezzel vége. Fel a kezekkel! Kiszállni a kocsiból, kezeket felemelni! Ez az ember valaha rendőr volt. Megesküdött arra, hogy szolgálni és védeni fogja a törvényt. Most jó esélye van rá, hogy olyanok között töltse le hátralévő éveit, akik gyűlölik a zsarukat. Nem érdekli őket, mit tettek, és mit nem. E békés angliai kisváros nyugodt hétköznapjait szirénák zavarják meg. Ezt a kocsit Swindonból lopták. Most körülbelül 40 kilométerre vagyunk Londontól. Ez a $100,000 értékű Porsche Carrera hatalmas sebességgel száguld át ezeken a veszélyes kereszteződéseken. Ez az ember nem ismer félelmet. Úgy vezet, mint egy versenyző, nem lassít. Angliában igen komoly büntetés jár gépkocsi lopásért. A tettes is tudja, hogy akár évekig ülhet.
Innen úgy tűnik, a rendőrség egyre inkább lemarad a tettes mögött. Nem tudják kikerülni ezeket a kocsikat. Ezt nevezem! Túlságosan igyekezett. Várható volt, hogy hibázik. Méghozzá nagyot. Ismét előz, egy teherautó éppen az útjában. Jézus Isten! Eleinte semmi mozgás. Az autó csendes. De hogyan is élhetne túl valaki egy ütközést ekkora sebességgel? Pont a vezető oldalánál csattant. A teherkocsi sofőrje oda megy a roncshoz. Lefejtik az autó tetejét. A tettes él, de beszorult a kormány alá. A börtönben lesz elég ideje elmélkedni azon, amit olyan sok gyorshajtó elfelejt. Nem számít, milyen gyors a kocsid, az előtted lévőket nem irányíthatod. Clayton County, Georgia. Amikor a rendőrök megpróbálják megállítani ezeket a körözött egyéneket, furcsa választ kapnak. Egyikük barátságosan kiinteget. A rendőrök is üdvözlik őket. Az integetés abba marad. De nem állnak meg. Minden egységnek épp elhagyták a Tierra Roadot. A kocsisort az útról letérve kerülik ki. A tettesek jobbról előznek. Sőn veszik észre, hogy innen már nincs tovább. Figyelem, megpróbál visszasorolni az útra. Bekerítettük őket. Őrizetbevétel folyamatban. Ezzel pályafutásuknak vége. Búcsút inthetnek a szabadságuknak. Amikor üldözünk valakit, nem tudjuk, mi lesz a vége, miért, mikor és hol. Gyakran elképesztő fordulatokat produkál az élet. Dallas, Texas. Ismét bankrabló menekül. Eddig csak azt tudjuk, hogy fegyvere van. Webcsepő felé megy. Megáll a leállósávban. A járőr szorosan mögötte. Látszik, ahogy a rendőrök előhúzzák a fegyvereiket. De a tettesnek szintén van pisztolya, lövések. Lelőtték, a tettes a földön fekszik. Leterítették. Amikor a férfi egy rossz mozdulatot tesz, a rendőrnő azonnal lelövi. A tettes nem mozdul. Nem ad életjelt, de még így is nagyon óvatosan, vigyázva közelítik meg a járművet. Nincsenek sztereotíp esetek. Bármelyik végződhet ilyen gyorsan és keményen, mint ez is. A kamerát azért alkalmazzuk, hogy a bíró, illetve az esküdtek első kézből értesülhessenek a történtekről. Így ugyanazt látják, mint az akcióban résztvevő rendőrök. Bronson, Florida. Mike Lofton tizedes figyel fel erre az ittas vezetőre, amint az áthajt a piroson. 501 a központnak. Feltételezhetően ittas vezetőt követek az iskola felé. A város szélén felgyorsulnak. Központ, még mindig követem észak felé. Körülbelül 140-nel halad. Elég bizonytalanul vezet. Lofton ekkor még nem tudta, hogy a nőnek, akit üldöz, már 18 hasonló esete volt. Tartja a sebességet, még mindig üldözöm. Szlalomozik, rákényszerítve másokat arra, hogy letírjenek az útról. Ezzel halálos balesetet is okozhatna. Itt az 501-es biztos, hogy részeg. 170 kilométeres sebességnél a mámor már halálos. Elveszti uralmát a gépkocsi fölött. Megcsúszik, nem tudja tartani. majd hatalmas sebességgel az árokba hajt. Többször megpördül, de végül valami csoda folytán alig összetörve megáll a kerekei. A gyanúsított balesetet szenvedett, küldjetek mentőt. Lofton a kocsihoz szalad. A nő eszméletlen, mellette pedig egy üveg gin. Ha senki sem sérül meg az üldözés alatt, akkor kis vétségnek számít. De a statisztikák azt mutatják, hogy az összes bűncselekmény közül itt a legnagyobb a halálozási arány. A nőnek igen magas volt a véralkohol szintje. 5 évet kapott a 19. ittas vezetés után. Ott van, menekül! Hamarosan újabb izgalmakban lesz részük. Kormányozhatatlanul, Karambolozott! A kocsi a tetejére fordul! eltévedve, Hová vezet ez az út? akadályokat nem ismerve. El az útból! El az útból! Bemutatjuk minden idők Összetör! legviharosabb és legmegdöbbentőbb eseteit. Tartsanak velünk! A hajsza folytatódik. Georgiától Hollywoodig. Chattanooga erdejében és kiépített utakon. Nincs megállás, míg a rossz fiúk fel nem adják. Kezeket fel!
Az egyik legfurcsább eset, amiről hallottam, az volt, amikor egy férfi túl gyorsan akart a barátnőjéhez érni. Shelby Township, Michigan. Kisebb szabálysértésért akarja megállítani a rendőr ezt a gépkocsit. De a sofőr meglepő dolgot produkál. A szomszéd negyedbe vezeti a járőrt, ahová azért megy, hogy meglátogassa volt barátnőjét. Szerencsére a hölgy a másik szobában volt, amikor a férfi megérkezett. Hollywood, Kalifornia. Egy mindenre elszánt autótolvaj száguld a Sunset Boulevardon legújabb szerzeményében. Figyelem minden nyugat-hollywoodi egységnek! Épp fölötte vagyunk. A Melrose kijárathoz közel. Szinte repül, legalább 90-nel megy, bár elég nagy a forgalom. Úgy látom, teljesen bekerítették, nem tud helyezkedni sem. A járőrkocsi szorosan mögötte van, de várjunk csak, átpréseli magát. Minden autós rémálma ez. A reggeli csúcsban egy hatalmas méretű jármű követi, amit egy őrült vezet, akinek semmi sem számít. Kicsit neki ment annak a kék kocsinak. Amint látják, elég megviselt már ez az autó. Egyetlen mód van arra, hogy lerázza üldözőit. Megindul a kijárat felé. Letér a főútról. Ó, súrolta a kocsi oldalát. Nem lehet megállítani. A pirosnál sem áll meg, hanem megpróbál... Ó, ennek is neki ment. Még egy kocsit arrébb tolt, és talán már vége. De nem, még gurul, félreáll és szaladni kezd. Igen, a tettes gyalog menekül. A gyanúsított menekül. Rengeteg helyre elbújhat itt a rendőrök elől. A fennköröző helikopter segítségével fésülik át a környéket. A tettesnek semmi esélye sincs. Hamarosan rátalálnak a fák közé rejtőzve. Ott van, már meg is bilincselték. Az üldözésnek ezzel vége. Még Hollywoodban sem győzhetnek a rossz fiúk. És a tolvaj elnyeri méltó büntetését. Minden üldözés rémisztő. Különösen akkor, ha az ember egyedül van, és tudja, hogy nem számíthat segítségre, ha baj van. Központ, ittas vezetőt követek. Chattanooga, Tennessee. Egy szörnyű, esős délután. James Jackson tizedes egy feltehetően ittas egyént követ. Letértünk egy mellékútra. Ez az első út jobbra. Magánterületre tévedtek. Nagyon veszélyes hely. Csendje mögött farkas törvények uralkodnak. És ami még rosszabb, Jackson tizedes egyáltalán nem ismeri ezt a területet. Itt az 51-es, mintha egy bányához mennénk. Nem látok túl jó. A rendőrtiszt egyre idegesebb lesz ebben a nem mindennapi helyzetben. 51-es jelentkezik. Azt akarja, hogy beragadjak a sárba. Ha túl veszélyes, inkább fordulj vissza. A gyanúsított egyre beljebb vezeti a járőrt ebbe az ismeretlen erdőbe. Hová vezet ez az út? A furgon felcsapja a sarat, így szinte semmit nem látni. Majdnem mindketten elakadnak. 51-es, jelentkezz! Minden rendben? A hajszának ezzel vége, de a problémák csak most kezdődnek. Fel a kezekkel! Kezeket fel! Kiszállni a kocsiból! Mozgás! A rendőrt meglepetés várja. Fegyvere van! Rám lőtt! Lövöldözik! Ez a legrosszabb, ami történhet. A rendőr a kocsihoz megy, hogy letartóztassa a tettest, mire az elővesz egy pisztolyt és rálő. A tiszt visszalő, megsebesíti a férfit, mire az futni kezd. A fegyverest 4 év börtönre ítélték. A sofőr szabadlábon maradt. Jackson tizedes tovább szolgál. Los Angeles, Kalifornia. Az üldözések fővárosa. Kisebb közúti vétségnek induló eset, de a sofőr nem áll meg, ezzel súlyosbítva helyzetét. A Wilshire Boulevardon halad, nagy sebességgel egy kereszteződés felé. Nem lassít. Több gépjárművel ütközik, 3 karambol. Balesetet okozott, de tovább megy. Ezzel elkövetett még egy vétséget. Ez az ember teljesen megőrült. Ha így folytatja tovább, megöl valakit. Meg kell állítani. Még mindig menekül, nyomában a rendőrökkel. Mintha füstölne a kocsija. Igen, füstöl a furgon hátulja. És lángol is, mintha kiukadt volna a benzintartály. Fújik ki az üzemanyag, és ez nagy vörös lángá alakul menet közben. Ismét egy kereszteződés, és kicsúszott. Felszaladt a járdára.
A tettes kiszállt a kocsiból és megadta magát. A rendőrök rászegezik a pisztolyukat, ahogy közelednek. Bekerítik és azonnal megbilincselik. A férfi jogosítványát egyszer már bevonták hasonló eset miatt. Ráadásul még ott van a feleségének is magyarázkodhat, ugyanis az ő kocsija volt. Buffalo, New York. Mint az alvilág istene, úgy rohan végig az éjszakán ez a 10 hengeres kamion Clevelandtől Ohio-n át New York felé. A rendőrség tehetetlen ezzel az 550 lóerős Góliáttal szemben. Itt a központ. Ne próbálják meg elállni ennek a fickónak az útját. Vettem, nem fogjuk. Értesíteni próbálják az autópálya díszedőit, mert ha nem sikerül elterelni a forgalmat, vérfürdő lesz. Nem tudtuk pontosan, mi történt, hogy drogos-e az illető, vagy más bűnt követett el, de abban biztosak voltunk, hogy ki kell terelni a kocsikat innen. El az útból! El az útból! Húzódjanak jobbra! Húzódjanak a jobb oldalra! Ám nem ment minden simán. Voltak, akik mindenképpen fizetni akartak, nem akarták megszegni a törvényt. A lassúbb járműveket átterelték a másik oldalra, ahogy a kamion közeledett. A kocsikkal húzódjanak jobbra! Teljesen jobbra! Végre megérkezett. Nem sokkal ezután a kamion kormányozhatatlanná válik, és egyenesen a tóba rohan. Számos pszichiátriai vizsgálat után a sofőrt intézetbe zárták addig, amíg kész felelni a történtekért. Dooley County, Georgia. Ez a vakmerő fiatalember átszágult a Floridát és Georgiát elválasztó határon, jobbra-balra manőverezve a rendőrség előtt. Letért az útról! Ez megőrült! Most visszajött! Aztán saját csapdájába esik, amikor megpróbálja letaszítani ezt a járőrkocsit. Nagy hiba volt. 5-ös a 10-esnek, karambolozott, összetört! Többször átpördül saját tengelyén, mire megáll fejjel lefelé. A sofőr sértetlen. Ahogy próbál kimászni a roncsból, a rendőrök azonnal ott teremnek és körbeveszik. Nem kockáztatják meg, hogy elfusson. Központ, a tettes őrizetben! Álmokfutók következnek, akiket meg kell állítani. Egy csattanás, és ártatlanok bűnhődnek. Lőnek! Lőnek! A háborgó lelkek harca, és a legbrutálisabb hajtóvadászatok. Amikor az elképzelhetetlen valósággá válik, a rendőrök megrohamozzák a... Cselekedni kell, bármi áron. Lássuk a legijesztőbb eseteket. Van egy közös vonása azoknak a rendőröknek, akiket ismerek. Ha gyerekek vannak veszélyben, nem ismernek lehetetlent. Miami, Florida. Miért vesz részt több tucat rendőrautó egyetlen üldözésben? Mert ezúttal gyerekek vannak bajban. Lehajtunk a főútról, de még mindig dél felé megy. Ezen a buszon 15 gyerek utazik. Mindegyik fogyatékos. Valamint egy őrült, aki pisztollyal és bombával fenyegeti a sofőrt. Maradj le, hogy nagyobb helye legyen! 75 percig csak követik a buszt. Nem tesznek semmit, ami veszélyeztetni a gyerekeket. Meg nem erősített forrásból tudom, hogy a tettesnek súlyos anyagi problémái vannak. A háborodott férfi mobiltelefonon beszélget a rendőrökkel, míg egy gyermeket élő pajsként maga mellett tart. Úgy tűnik, egy járőr elállja az utat. De egy pillanat, egy gyerek megszökött a buszról. Szaladt felé egy tiszt, hogy fedezékbe vigye a kislányt. Ez a bátor rendőr az életével játszik, amikor megmenti a rémű gyermeket. A gyanúsított kényszeríti a buszvezetőt, hogy tolja félre a járőrkocsit. Félre tolja. A nem mindennapi helyzet egyre fokozódik. A rendőrség kezdi megelégelni a dolgot. A rendőrök megrohamozzák a buszt, lerohanják a tettest. Az üldözés egyik csúcspontja, amikor a mesterlövészek betörik a szélvédőt. Lövések, tűzpárbajt hallhatunk. Kicsit később a gyanúsítottat kiszedik a buszból. Szerencsére senki más nem sérült meg. Kimentik a gyerekeket, és biztonságos helyre viszik őket. Hála a jól képzett rendőröknek, a rémálomnak vége. Nagy-Britannia. Füst és szirénazaj tölti be ennek a csendes kisvárosnak a levegőjét, ahogy egy lopott kocsi próbál átvergődni a sűrű forgalmon. 52-es, jelentést kérek! Tovább üldözöm, balra kanyarodunk.
A gyanúsított, ki tudja miért, felhajt a járdára. A tettes a járdán menekül. Rémült járókelők próbálnak fedezéket keresni. Belehajt a pirosba, áthajt a tilos jelzésen. Az útra visszatérve megrekednek a kocsisorban. Amit most láthatnak, hihetetlen. Megáll, hátra menetbe kapcsol és gázt ad. Mi történt 52-es? Nekünk jött! A járőrkocsi megsérült. Képesek voltak hátramenetben felszaladni a járőrkocsira, kitörve annak szélvédőjét. Jézusom! 52-es itt a központ! Még egy centi, és a rendőrnő meghal. De így csak gyilkossági kísérlet a vád. Fort Pierce, Florida. Körözött bűnöző nyomában a rendőrség. A férfit kábítószerkereskedésért és gyilkossági kísérletért keresik. Ennek a fickónak legalább 160 km/h a sebessége, és úgy tűnik, karambolozott. A tetejére fordult, és most fejjel lefelé csúszik tovább az úton. Hihetetlen! Még mindig megy! De most már lassan leáll. Megállt! Sávváltás közben elszámította magát, és belement a mellette haladó autóba. Hatalmas sebességének köszönhetően legalább 100 méter csúszott a tetején. Amikor végre megáll, belé hasít a fájdalom. A mentősök elkeseredetten küzdenek az életéért. Ha felépül, sokáig börtönben lesz. De egyelőre örül, hogy kikerül a kocsiból. És él. Már 35 éve vagyok rendőr, és bizton állíthatom, hogy egyetlen kollégám sem szeret részt venni üldözésben, hiszen a saját és mások testi épségét kockáztatja. Ez a kamionos 3 napja van úton, de padlóig nyomja a gázpedált. Egy 160-nal száguldó, 18 kerekű. Minimum szapitánkol. 13 tonnányi rakománnyal és 160 kilométeres sebességgel. Az úr legyen irgalmas ahhoz, aki az útjába áll. Jobb, ha félreállnak, még hozzá azonnal. A járőrök tudják, hogy senki sincs biztonságban mellette ezen az úton. Egy hirtelen mozdulattal megpróbálja letéríteni az egyik rendőrautót, de a rendőr fegyvere már ki van biztosítva. Félkézzel kormányozva megpróbálja eltalálni a kerekeit. El az útból, már 2 gumit kilőttek! Bár több kilós alkatrészek szállnak felé, a rendőr tüzelve egyik kereket a másik után lyukasztja ki, de a kamion csak szágul tovább. A rendőr mégsem adja fel. Ő az egyetlen, aki lőtávolban van. Nem sokára elérik a texasi csúcsforgalmat. Zárjátok le a keleti utakat a forgalom előtt! A baj nem jár egyedül. Küldjetek fegyvereseket, kifogyott a lőszerem! Itt a központ, vettem az adást. Szerencsére azért a járőrnek van egy 9 mm-ese is. Nem találom el az első kereket. Végre megjön a segítség. Ez a rendőr az életével játszik, amikor megpróbál minél közelebb kerülni. Megpróbálok mellé kerülni, maradjatok le! 140 kilométeres sebességnél újabb hihetetlen teljesítménynek lehetünk szemtanúi. A kamion egyre csonkál. Eltaláltam az első kerekét, kidurrant! A sofőr még egy utolsó próbát tesz, de már nem ura a 13 tonnás szörnyetegnek. A férfi azt hajtogatja, hogy az ördög akarta megölni. Miután az összes kerekét kilőttük, nem tudta tovább az úton tartani a teherkocsit. A vezetőt súlyos testi sértésért ítélték el. Most következzék egy tragédia, ami elkerülhető lett volna, ha ez a férfi és nő gondolkodik. Központ, mentőt kérek! Ezeket a felvételeket elrettentő példaként mutattuk meg önöknek. Sokan sosem tennének ilyet, de vannak, akik igen. Azt hiszik, elmenekülhetnek, hogy nekik sikerül. Ők lesznek a kivételek, ám tévednek. Nem éri meg kockáztatni. A záróvonalat átlépve előz, és hajt tovább a rossz oldalon ez a 10 éves fiú. Mellette barátnője. Semmi sem állíthatja meg. Hátul egy kis extra súly, egy lopott fűnyírógép.
Elsuhannak ezen a lejtőn, nem is lassítanak a stop táblánál. Be egyenesen a szembejövő sávba. Előttük egy járőrkocsi állja el az utat. Álljanak félre! De nem figyelnek oda, és nem állnak meg senki kedvéért. Elérnek egy kereszteződéshez, ahol piros a lámpa, de őket ez nem zavarja. Mindketten szörnyet haltak. Legyen ez elrettentő példa mindazoknak, akik a törvény elől menekülnek. Jól jegyezzék meg ezt az esetet. Egy rossz döntés, és a tragédia elkerülhetetlen. Szörnyű példákat láthattunk a mai műsorban. Angliától egészen Texasig. Mellékutakon és városokon keresztül. Ez nem játék. Rémálma ez. Ne lőjön! Amiben nem szeretne részt venni, és ahol maga az élet a tény. Bemutatjuk önöknek a legveszélyesebb akciókat. Központ, erősítést kérek, tűzpárbaj! Vettem, tűzpárbaj folyik. Automata AK-47-es. Miután egyre több fegyveres bűnöző garázdálkodik az utcákon, rendőrnek lenni igen veszélyes feladat. Gyanúsítottak a bankban, ne közelítsenek! Csak azt tűzze fel a rendőrjelvényt, aki biztos abban, hogy elég bátor. És ha arra kerül sor, meg tudja húzni a ravaszt. A tettes kocsija elindult. Hamarosan láthatják azokat a bátor nőket és férfiakat, akik a törvény szolgálatában belekerülnek a legborzalmasabb akcióba, a tűzpárbajba. Mindenhol rendőrök voltak, és az egész utcában lövöldöztek. Szemtanúi lehetnek a legdrámaibb csatáknak, bankrablások, túlszejtések alkalmával, de még autós üldözésekben is. Ezek nem kitalált történetek, minden eset valóságos. Akcióban a rendőrség. 4. rész. Üdvözlöm Önöket! John Banner sheriff vagyok. Ma este bemutatjuk a legveszélyesebb helyzeteket, amiben rendőr kerülhet. A tűzpárbajt. Jó magam is részt vettem már számos ilyen akcióban. Sosem lehet tudni, mikor kerül sor arra, hogy használd a fegyveredet. Néha a legváratlanabb pillanatokban. Mit csinál ez? Monroe, Georgia, hajnali 3 óra. Ez a rutin ellenőrzés hamarosan nem várt fordulatot vesz Henry Boha rendőrtiszt számára. Jó estét, uram! Azért állítottam meg, mert 140-nel ment a megengedett 90 helyett. Központ, meglőttek! Huff rendőrtisztet megvédte golyóálló mellénye, de a tettes elmenekült. Néhány óra múlva elfogták, és kiderült, hogy egy 15 éves fiú, aki kölcsönvette a nagymama kocsiját. Figyeljék meg, hogyan kapta a 38-as kaliberű golyót egyenesen a mellkasába. Eltartott egy darabig, mire felfogtam, mi történt. Ha nem lett volna rajtam a mellényem, ott rögtön elterültem volna. Csak kisebb sérüléseket szenvedett. Szerencsére Henry Huff sohasem felejti el felvenni a golyóálló mellényt. Azért állítottam meg, mert 140-nel ment a megengedett 90 helyett. Ennek köszönheti, hogy még köztünk van. Szerencsém volt. Még most is látszik a 2 lövedék helye a mellényen. Ha nem lett volna rajtam a mellényem, most nem lennék. Központ, meglőttek! Pomona, Kalifornia. Ez egy igazán embert próbáló eset. Tűzpárbaj autós üldözés közt. A felvételeket a pilóta Bob Tör készítette. Az üldözött jármű körülbelül 100 km/h sebességgel halad. Fegyveres férfi kér furgon vezetőjét arra, hogy kimenekítse. Ez az ember egy rablóbanda tagja.
Rendkívül bonyolult eset, amikor egy felfegyverzett bűnöző, aki korábban már ölt embert, túszokat tart fogva és velük fenyegetőzik. Rám szegezte a pisztolyt, és persze, hogy nem akartam meghalni, megtettem, amit kért. A sofőrt tehát kényszerítették, hogy meneküljön. Hamarosan elérték a 130 km/h sebességet. Szóltak a szirénák, és mi átmentünk a piros lámpákon is. A helyzet egyre melegebb. A vezető felhajt a járdára, majd hirtelen vissza az útra, miközben majdnem karambolozik. A tettes a helikopterre lő. Kétszer vagy háromszor kilőtt az ablakon. Aztán úgy dőlt hátra az ülésen, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. A tettes teljesen megőrült. A járókelőkre lő. Nem, a rendőrökre céloz, most már tisztán látom. Igen, a rendőrökre céloz. Ahogy rálőtt a járőrkocsikra, láttam, ahogy próbálnak kitérni a golyó elől, és lebuknak az ülésen. És láttam a járókelőket is a golyózáporban. Egyre félelmetesebb lett. Nem csak a magam életét féltettem, de a többi ártatlan emberét is. Ez az ember meghibbant. Esküszöm, ez nem normális. A gyanúsított meggondolatlan parancsot ad a túsznak. Jobbra fordul. Igen, jobbra. Mi ez itt? Zsákutca? Igen, az Zsákutca. Talán nem sokára vége lesz. Amikor megláttam, hogy nincs kiút, kétségbe estem. Istenem, mi lesz, ha lövöldözni fognak? Itt ülök a kocsiban, és bármi megtörténhet. A tettes kiugrik a kocsiból, és futva menekül. A gyanúsított kiszáll! Futva menekül! Még mindig nála a pisztoly. Tüzet nyit a rendőrökre. Rám szegezte a pisztolyt és lőtt. Az egyik golyó a kocsiba fúródott, a másik a fejem mellett süvitett el. Biztos vagyok benne, hogy meg akart ölni. A rendőrség viszonozza a tüzet, miközben a tettes egyre beljebb hatol a lakónegyedbe. Csak centikkel tévesztik el a férfit. Az első két lövésem a földbe fúródott, közvetlenül a gyanúsított lábánál. Aztán eltűnt egy fal mögött. Az emberünk még mindig menekül a járőrök elől. Hamarosan rájön, nem menekülhet. Felemelte a kezét. A tettes megadta magát. Eldobta a fegyverét. A rendőrök körbeveszik és letartóztatják. Amikor szembenéztem a pisztoly csövével, akar ölni. Wilmington, Ohio. Ez az ügy is hétköznapi igazoltatásnak indult, de végül hatalmas tűzpárbajba fulladt. Állj meg, gyere vissza! Ne, kérem, ne bántson! Ne lőjön! Kérem, ne! Ne lőjön! A történteket a járőrkocsiban elhelyezett kamerával rögzítették. A rendőrök csak néhány befizetetlen parkoló cédula miatt állították félre a kocsit. Kölcsön kapta a járgány. Tessék? Amíg a sofőrt kikérdezik, az utas a kocsiban marad. A járőr nem tudja, hogy a suburban tele van illegális fegyverrel. Van magánál pisztolykés vagy egyéb fegyver. Nem túrhatja föl az összes cuccomat. Nem is akarom, de magát bevihetem. Nyilvánvaló, hogy takargat valamit. Nem, maga nem bánhat így velem. Rendben. Inkább tartóztassam le, mert nincs jogosítványa. Motozza meg és zárassam börtönbe. Ezt akarja. Ekkor a férfi visszaszalad a kocsijához. Hagyjon békén! Az utas, akiről később kiderült, hogy a sofőr bátyja, kiugrik az autóból és előránt egy félautomata pisztolyt. Ne lőjön! Nincs nálam semmi! Ne lőjön, kérem! Ne mozdulj! Szerencsére egyik járőr sem sérült meg, de mindkét gyanúsított elmenekült. Mint kiderült, a két tettes Chevy és Shane Kehoe. Mindketten egy szeparatista csoport tagjai. Shane Kehoe volt az, aki tüzet nyitott. Ne lőjön! A rendőr olyan közelről adta le a lövéseket, hogy elképzelhetetlen, hogy nem találta el Shane Kehoe-t. Nézzük, mi történhetett. Kölcsön kapta a járgányt. Amikor Chevy Kehoe a járőrkocsihoz ment, elterelte a rendőrök figyelmét. Nézzék, amint a kocsiban maradt bátyja feltételezhetően golyóálló mellényt vesz fel. Kiszállni! Szálljon ki! Lássuk csak a tűzharcot. Shane Kehoe valószínűleg 3 lövést kapott, de a mellény megvédte.
Még aznap egy másik járőr is megállította Chevy Kehoe-t, aki kiugrott a kocsiból, leadott 26 lövést, majd ismét elmenekült. A gépjármű átkutatásakor egy egész hadsereg számára elegendő fegyvert találtak. A két közveszélyes bűnöző, a Kehoe testvérpár még mindig szabadlábon van. A rendőrség közbelép, amikor egy elmeháborodott férfi meg akarja ölni túszát, a feleségét. Az asszony életére tört. Ezt meg kellett akadályoznunk. Egy texasi rendőr küzdelme az életért az országúton. Ne mozdulj! Tűzpárbaj egy feltételezett drogkereskedő házánál. Fel a kezekkel! Nem hallod? Valamint Minden egységnek a Bank of Amerikánál lövéseket jelentettek. a legnagyobb fegyveres összecsapások. Maga a lövés egyet jelentett a halállal. Salt Lake City. Az autós üldözésnek és a lövöldözésnek vége szakad, amikor a tettes kocsija felborul. A rendőrök közbelépnek, de a férfinak van egy túsza, a felesége. Láttam, amint két ember kiszáll a kocsiból. Még meg is jegyeztem. Csoda, hogy semmi bajuk. Ekkor a férfi fegyvert nyomott a nő fejéhez. Mindnyájan megijedtünk. Mivel láttam, hogy pisztoly van nála, fedezékbe húzódtam. A történet 2 nappal korábban kezdődött, amikor a férj egy heves vita után meglőtte felesége barátnőjét, Lucy Valdez-t. Őrjöngött, mert Gloria elhagyta. Könyörgött neki, hogy menjen vissza hozzá, de szerintem meg akarta ölni őt és a babát, mint ahogy mindannyiunkat. 2 nappal azután, hogy rálőtt Lucyra, az autópályán figyelnek fel rá gyorshajtás miatt. Rádión hallottam az üldözésről, ami délfelől Davis Countyból közeledett felénk. Azt is kiszűrtem, hogy feltehetően túszok is vannak. Rosszul manőverezett, és így elvesztette uralmát a jármű felett, és kisodródott. Mi már csak a porfelhőt láttuk. Az autó fejre állt, lehet, hogy orvosra lesz szükség. Egyfolytában káromkodott. A feleségét használta élő pajzsnak, ahogy ott állt a felborult gépjármű mögött. A férfi kezd ideges lenni. A rendőrökre szegezi a pisztolyát. Nem tudom, mi járhatott a fejében, de annyi biztos, hogy tudta, innen már nem vezet kiút. A gyanúsított még mindig ugyanott áll, de úgy tűnik lőni akar. És ekkor minden előzetes jelzés nélkül a feleségére lő. Mindenki döbbenten állt. Senki sem hitte igazán, hogy megmeri tenni. Folytatja a lövöldözést, így a rendőrségnek végre cselekednie kell. Az asszony életére tört. Ezt meg kellett akadályoznunk. A szabályzatban az áll, hogy abban az esetben használhatunk fegyvert, ha így mások életét és a sajátunkat is megmenthetjük. A tettes belehalt sérüléseibe. Az asszonyt kórházba szállították, csoda, hogy túlélte. Minneapolis, Minnesota. A rajtaütésről készült felvételeket egy rendőrtiszt saját kamerájával rögzítette. Könnygázt dobnak a házba. Amint a rendőrök betörik az ajtót, a tettes tüzelni kezd. Lövések a házban! Erősítést kérek a Morgan Avenue 810-hez. Mindenki megvan? Teljes a létszám? Senki sem sérült meg. A gyanúsítottat és feleségét őrizetbe vették. Őrizetbe vettük a feleségét is. 1991. január 23. Az egyik leghírhettebb dátum a texasi rendőrség történetében.
Daryl Lunsford tiszt személyt, hogy átfésülje a csomagtartójukat. Amíg Lunsford az egyik gyanúsítottat faggatja, a másik megragadja a lábát és fölemeli. Hamarosan a földre teperik, ahol ütni-verni kezdik, majd végül egyikük saját fegyverével megöli a 47 éves rendőrt. Az eset tragikus, de tanulságos. Néhány évvel később egy másik texasi járőr már úgy nézi a videófelvételt, hogy megtanulja belőle, mit tegyen ilyen esetben. Azt hiszem, mondhatom, hogy Daryl Lunsford felvétele mentette meg az életemet. Sokat tanultam belőle. Nagyon jó rendőr volt. Sajnálom, hogy így alakult, de hála neki most még éberebbek vagyunk. 8 hónappal később. Még frissen él benne társa elvesztése, amikor Lopez őrmester megállít egy kocsit benne 3 férfival. Amint az autóhoz léptem, észrevettem, hogy a hátul ülő férfi ideges pillantást vett rám. Ez rögtön gyanússá vált nekem. Az őrmester spanyolul beszél a sofőrrel. Kié ez a kocsi? Az enyém, uram. Látni szeretném a papírjait és a csomagtartót. Megkérdeztem, mi van hátul, és hogy megnézhetem-e. Azt válaszolta, hát persze. Az első ülésen utazó valami oknál fogva azonnal kiszállt a kocsiból. Belenézhetek a kocsiba? Igen. Azt hiszem, ekkor megijedtek, hogy rájövök, mit rejtegetnek. Nagyon jó orrom van a marihuánához, de még ha nem is lenne, az egész jármű bűzlött tőle. Jöjjön velem! A másik 2 férfi kiszáll a kocsiból. Amikor a tettes pisztolya után nyúl, Lopez őrmester is életveszélybe kerül. Meglöki a férfit, de hirtelen nem tudja, mit tegyen. Csak az járt a fejemben, hogy használni kéne a fegyveremet, de előbb biztonságos távolságba akartam kerülni tőle. Lopezt ez mentette meg a biztos haláltól. Miközben hátrált a kocsitól, volt elég ideje előrántani a pisztolyát és lőni. Elsőre eltalálta ellenfelét. Ne mozdulj! A fegyveres azonban nem adja meg magát, hanem tűzel. A másik 2 utas elfut az éjszakában. Lopez folytatja a tűzpárbajt, majd a védelmező sötétségben a járőrautóhoz szalad. Egy másik járőr válaszol a segélyhívásra. Jól vagy, Andy? Délfelől közeledek. Lopez őrmester hirtelen észreveszi a tettest a visszapillantóban. Amikor megláttam a kocsim mögött, azonnal ledobtam a rádiót, és utána szaladtam. Ekkor újabb tűzpárbaj következik. Csodával határos módon a rendőrőrmester nem sérül meg súlyosan. A sok golyó közül csak egyetlen egy találja el. A tettesnek nincs ilyen szerencséje. Ne mozdulj! Hajtóvadászatot indítanak a másik 2 férfi után, akiket végül sikerül elkapni. Hamarosan láthatják, egy autótolvaj elköveti azt a hibát, hogy visszalő a rendőrökre. Nem volt más választásunk. Akcióban a kommandósok. Olyan volt, mint egy rémálom. Lövöldözés az üzletben. Valamint egy meleg helyzet a rendőrség saját parkolójában. Egy ember, akinek 2 pisztolya van és cowboynak képzeli magát, az nem mindennapi eset. Amikor fegyveres bűnözővel szállnak szembe a rendőrök, hősöknek tekintik őket. Pedig ezek a bátor férfiak és nők nem tesznek egyebet, csak teljesítik a feladatukat. Phoenix, Arizona. Ez az autós üldözés kezd elfajulni, amikor a tettes mindenáron menekülni akar. Rögtön tudtuk, hogy nem fog megállni nekünk. Össze-vissza szlalomozott az úton,
Többször megpróbálják kerülni a járőrkocsikkal, kisebb-nagyobb sikerrel. Arizona állam rendőrei végül szöges akadállyal állítják meg a gyanúsított kocsiját. A férfi tehetetlenül félrehúzódik. Körülbelül 110-zel haladt, mielőtt elérte a szöges zónát, de akkor hirtelen felgyorsított. A tettes járműve mögé rejtőzve várja a rendőröket. Egyszer csak előlép, kezében pisztollyal. Azonnal dobja el a fegyvert! A járőrök újra töltenek és óvatosan megközelítik a sérült gyanúsítottat. Központ itt a 86-os. Tűzpárbaj volt. A tettes megsebesült. Nézzék, ahogy megcélozza a rendőröket. Mindenki látta, hogy fegyver van nála, és szerencsétlenségére éppen felénk irányította. Többször felszólítottuk, hogy dobja el, de nem engedelmeskedett. Ő döntött így. Nekünk nem volt más választásunk. Megadhatta volna magát, de nem élt ezzel a lehetőséggel. A férfit egy közeli kórházba szállították. Él, és hamarosan felelni fog tetteiért. Thornwood, New York állam. Zárás előtt 3 fegyveres rabló támadott meg egy helyi kereskedőt. Egy éber biztonsági őr hívja a 911-et. Tessék, itt Finelli őrmester. Fegyveres rablás folyik a Wright üzletben. Milyen fegyverük van? Az egyiknek puskája van, a másik 2-nek pisztolya. Az elkövetők egyike fenyegetni kezdi az alkalmazottakat. Utasította a vezetőt, hogy nyissa ki a széfet. Kényszerítik a vezetőt, hogy nyissa ki a széfet. A másik rabló közben kiüríti a fiókot, míg a harmadik az ajtóban őrködik. Az ajtónál álló férfinál puska van. A hívás után néhány perccel a rendőrök megérkeznek. Elindultak kifelé. Azt hiszem meglátott. Észrevette a járőröket. Pánikba estek, hátra rohannak. A tettesek megpróbálnak eltűnni. Az utolsó felmarkolja a pénzt. Glenn Carlson zászlós az első, aki a helyszínre ér. 2 lövést ad le. Amint a látószögükbe értem, az egyik rabló megfordult, és rám szegezte a pisztolyát. Én is leadtam 2 lövést, de sajnos elhibáztam. Carlson követi a tetteseket a bolt hátsó részébe. Ahogy kiléptem az ajtón, rám lőttek. Egy darabig haboztam, majd megfordultam, és én is lőttem. Az egyik tettes a boltban bújt meg. Egy alkalmazott vette észre. Az elkövetőt őrizetbe vettük. 2 bűntársát kint fogták el. Hű, micsoda éjszaka! Sem a vásárlók, sem az alkalmazottak nem sérültek meg súlyosan. A 3 elkövető a börtönben végezte. Ilyen esetek